Üdvözlök mindenkit az XTC következő mérkőzésén, ahol Magyarország Svédországgal csap össze. Góliát Andreas Carlsonnal. Ez itt már a negyedik forduló, harmadik forduló, ne, negyedik, hogyan? 2-1-ben vagyunk, igen. Ez itt a negyedik forduló, a magyar csapat 2-1-re áll. Az egyik első mérkőzést láthatjuk. Ezzel párhuzamosan egy másik mérkőzés is van, ha jól emlékszem, akkor a Target Lock TV-n. Úgyhogy, ha bárkit érdekel, akkor egy jó multi-teach linket földobhatok, és akkor lehet szépen együtt nézni. A két lista ugyanannyi halt, egy apró különbséget pajzsokban, és egy apró különbséget piros kockákban prezentál, de az egyik 4 hajóval, a másik pedig 3-mal, így a magyar oldalon vannak az ászabb hajók. Meglátjuk, hogy a sok kis lövés mennyire tud majd átvenni a két birodalmi ász és minden védő kockáin. Ugye mind a 3 hajó a birodalmi listában tud 3 zöld kockával, vagy jobb esetben többel is védekezni, hiszen Winder mindaddig, amíg megszerzi magának az újratöltését, vagy azt lemérte, nem lőhet tokent, akkor bónusz védő kockát kap, így nem 2, hanem 3 kockás hajónak számít. És mellesleg mindegyik hajó legalább 3 piros kockát dob, Vader a lokjával, Suntért gyárilag, Winder pedig vagy egy proton torpedót, vagy egy advanced proton torpedót szeretne kilőni. Fontos. Ne felejtsük el, hogy vannak idegen nyelvű nézőink is, úgyhogy hello everyone who's watching the stream. It's a Hungarian game and streaming in Hungarian, but if you have any questions, feel free to ask them in the chat in English. We will answer them. Azt láthatjuk, hogy a rebel csapat nagyon nagy sebességgel megindult Vader felé, de nem annyira nagy sebességgel, hogy előre manőverekből ne tudjon mit kezdeni. Vader pedig egy nagyon agresszív, éles fordulatot prezentálott egy aszteroida mellé. Onnan szeretne elmenni, ez egy izgalmas kérdés, hogy a Slam érinti az aszteroidát, nem nagyon helyes, úgyhogy nagy nyugalommal előre tud húzni, elhúzni a másik nagy aszteroida mellett. Izgalmas matchup, amikor mind a két játékos úgy érzi, hogy a lehető legnagyobb obstacle-öket kell lerakni, már mondjuk ott van egy kisebb, de hogy szinte a legnagyobb obstacle-öket kell lerakni. Úgyhogy van találkozás, ott lesz egy target lock, advanced slamből, úgyhogy jár egy stressz és jár a design token is. Nem hiszem, hogy fél attól, hogy most rá lenne fordulva. Sikerül egy erőset kezdeni Winderrel, én itt Windert eléggé féltettem az Alvingek koncentrált tüzétől, de ezzel a jól megválasztott slammel, ezzel legalább 2 arkot, de gyanús, hogy 3-at is ki tud kerülni. Ott ugye boosttal sem lesz jó helyen. Héra, a soka, de azért forgat valamennyit. Ha. Zavart érzek az erőben, de egy jó barátról. Ugye busztal még mindig nincs jó helyen. A bemérés pedig a másik alszárnyom van. És lép még 6-oson wedge is. 2 hatos hajót is prezentálnak a rebelek, ugye a nemász frakció végre tud magasiné játszani. Ebben a körben nem kell Windernek a torpedóitól félni. Suntér pedig ugyanott békésen felúszik a sziklák mellett. Amíg megpróbálják a játékosok kitalálni, hogy milyen tárcsa utáni manőverekkel haladjanak, addig egy kicsit beszéljünk ezekről a listákról. Az egyik oldalt egy nevezzük Hatchet Aces lista, ahol a normálisan telepakolt Darth Vader, sőt, kicsit meglepően nagyon telepakolt Darth Vader, hiszen még egy jó Brilliant Evasion is ráfért, hogy könnyebben tudja költeni a Force-át védekezésre és maradjon neki. Ezzel így ez egy 77 pontos hajó. Szunt ír fel a kb. Ráragasztott Predatorral, hogy dupla moddal tudjon lőni, hiszen akár megfordulás után is, hiszen
búzájban, így megkapja a képességből a fókusz tokenét, és újra is tud gurítani. És Major Winder, a Hatchetman, FFG óta tudjuk, hogy Winder nő, a Hatchetman meg férfi. Ez kedvenc trivia, amit minden egyes meccsen kénytelen vagyok elmondani. Arzenál loadouttal így, hogyha valamit becélzott, akkor is lőhet rá, hogyha design tokenje van, de kizárólag a torpedóival. Kétfajta torpedó is van rajta. Az egyik 1-2, vagy csak 2-3, a másik pedig 1-es range-ben, így gyakorlatilag bármi, ami az IV-ben van, arra rá tud lőni. Egy kb. Pocsottal kezdünk, Vader megpróbálja azt a rajta mögött eltalálni a sárga hajóban ülő Arvelt, de azért nem vártunk sebzést, becsúszhatott volna valami az 5 zöld védőkocka alatt, de nem sikerül. Suntirnak és Hérának nincs lövése, azt hiszem Wedge-nek sincs, úgyhogy egyedül Arveltől fogjuk megnézni a visszalövést. A történet ugyanez, csak itt még egyel kevesebb kocka, tehát 2 kocka próbál 5 zöld védőkockába behatolni. Egy darab kritikus, elkölti a fókuszt, hit crit, és Vader blankel. Ez egy rettentő kellemetlen kezdés, elveszt egy pajzsot. Itt azért a várható sebek a nulla közelében voltak, úgyhogy ez egy egészen szomorú megkezdése a meccsnek, de ez még messze van a félponttól, messze van a dolgoktól. Utoljára mozgó ász van esélye elmozdulni onnan, de veszélybe került legalábbis az életeinek fele, 39, ami abból a szempontból veszélyes, hogy a fél Vader szinte egyenértékű bármely más hajójával az ellenállás listájának. Nem. Miért a drága? Meg a soka is drága. Jó, nincs gond. Tele van pakolva a soka Instinctivel, Sensor, Concussionnel, úgyhogy van azért szaftos célpont, amit ki lehet lőni, és nem kell annyira. Megszoktam, hogy az Alving egy kevés pont. Most ránéztem a pontokra, és meg kellett állapítanom, hogy mégsem. Mit tudnak ezek az Alvingek? Hera pakolja a fókusz vagy evade tokeneket, amik rajta vannak, odaadva éppen annak, akinek szüksége van rá. A soka bónusz akciókat tud adni. Árvel ugye ütközés után zöld kockát von el, és az intimidation miatt még inkább. Ugye a sok lesz a jóból történet, hogy... Ja nem, az másik. Árvel azt tudja, hogy tud range nullában lőni, és valakinek neki tud boostolni, és az intimidation miatt zöld kockát veszel. Így van. Ő ugye a kis blokkoló eldobható hajó 35 pontért, és mellettük még egy Wedge Antill lesz. Itt sem a teljesen mesztelen Wedge-et láthatjuk, hanem egy kicsit több pontért egy Predatorral van még ellátva. Így, ugye, ugyanúgy 56 pont, mint Suntir fel. Tényleg? Ha. Én hiszek a kijelzőnek, úgy reálisnak tűnik, de sose tudtam ezt, hogy a Predatoros Wedge az annyi, mint a Predatoros Suntir. Pedig miért ne? Még jól is hangzik. Na, ezeket majd föl kell rakni egymással szemben. Úgyhogy sok kis hajó az ászokkal szemben. Az első lövéskör határozottan az alvingéknek kedvez ezzel az egy pajzs lekaparásával Vaderről. Jó volt a satszoma valószínűtlennek, a Vader sérülésének az esélye az 4% volt ebből a lövésből. Nem láthatatlan, tehát azért a 4% egy hihető és néha előforduló esély, de azért kellemetlen.
Minden gyönyörűen befér oda. Ez az éles manőver, ez remélhetőleg meglette az alvingeket. Pedig nagyon szépen. Kér egy fókuszt, és lássuk, hogy el tud-e onnan menekülni a kék hajóban Héra. Ugye nem probléma, hogyha Hera menekül, mert ha Hera menekül, akkor legalább nem kell azon aggódni, hogy ez is Vaderre megy. Ugye meg is próbál távolságot rakni maga és a protontorpedó közé. Itt ugye lehetősége van arra, hogy akár egy barbarelról boosttal, vagy akár csak egy sima barbarelrollal megpróbáljon kikerülni range 3-ból, de úgy ránézésre most még ebben benne van. Nem próbálja meg. Target lock boostot választ. Ez is jól hangzik. Valószínűleg megvédi. Nem sikerült rendesen terelni Darth Vader-t, Wedge pedig bumpol. Lássuk, hogy nem, Hérát nem sikerült nagyon. Íí, az egy nagyon bátor lépés volt ott Vader részéről. Lássuk, hogy ki tud-e menekülni. Először is a sérülést megúszta, ezt követően bukja az akciófázisát, de az elképzelés az volt, hogy bukja az akciófázisát, megpróbál, viszont ez az Afterburner-t nem rontja. Úgyhogy Vadernek lehetősége lenne itt egy Afterburner-t megpróbálni, de egy gyönyörű blokk van vele szemben. Jobbrát biztosan kizárja, balrát pedig valószínűleg, de hát beférhet. Fura volt. Nekem ott meggyőződésem volt, hogy az a busz befér. Egy erős 2 hit Vaderbe. Vegy ugye bumpolt, úgyhogy csak egy módosítás. 7 hit crit. Elkölti a fókuszát. 1 hit érkezik meg, elveszti az utolsó pajzsát. Az egy ijesztően jó blokkot. Nagyon jól kitalálta, hogy merre próbál Vader menekülni. Szuntér range 2, 3 a 2-be. Legalábbis gyanús, hogy Wedge-et lövi, de mindjárt kiderül. Két blank. Így van. 3 hit Wedge-be. Így viszont megszerzi erre az időre a vezetést. A kritikus találat pedig egy jó és barátságos console fire. Szerencsére ebben az engagementben megúszta, hogy neki támadnia kell. Az egy súlyos blank. Nem tudom, hogy ott volt a target lock, azt hiszem nem. Minden nem lőhet, Hera jól menekült. Árvel viszont megküldi Védert. Véder kivédi.
Sorry, I was spending time reading the chat. Hogyan legyen ez így? Szuntér be tud menni. Ugye? Nem tudnak az alvingek megfordulni, úgyhogy itt megvan a lehetőség arra, hogy egy kicsit tovább kergessék őket. Mindennek a pozíció viszont nagyon érdekes. Van-e valami módszere arra, hogy meglátjuk. Ervel egy erőset fordul, útban van. Az egy kötelező megfordulás volt. Elkölt két force-t. Két force-ból használja a fura koordinálási abilitét. Az egy nagyon izgalmas pozíció. All right. Thank you, BC79, for the great catch. I mixed up the player sides. This never happened. First time for everything. Thanks again. Pecsnek a definíció szerinti target rich environment, amiben éppen megvan. Az akarta mondani, hogy talán nem Arver elősz, tovább lövi Védert. Védernek nem sok módosítása van, range 3 plusz 1 minusz 1 kocka, így 3 kockával fog tudni dobni. De mielőtt dobna, megkapja Hérától a fókuszt, júj, de jól esik az a fókuszot neki. Véder pedig leesik. Lássuk. Egyet kivéd, hit crit érkezik be neki. A kritikus találat pedig, ez egy direkt. Úgyhogy Vader valójában leesik itt. Megszűnt Goliath előnye. Carson átvette a vezetést. 49 ponttal vezet jelenleg. Történik a visszalövés. Simultán fire, ugye ne felejtsük el. Fire control system újra dobja. Kettő darab crit, és kettő darab hit wedge-be. Akinek már nincs elkölthető fókusza, úgyhogy ő is leesik. Idben gazdag mérkőzést láthatunk.
Rezs lerobbantásával 21 pontra csökkent Carsonnak az előnye. Íj, az nem nyert. Mi történik? Jaj, ó, pardon, az nem Vezs belőtt. Elnéztem a target lockot, az Arvet lőtte. Vezset föltámasztjuk. Árvát pedig leszedjük. Három bit a korrigált lövés. Egyet kivéd. Egy pajzs Winderről. Winder most lőhet. Mind a két kockájával. Neriz. Ott a dupla hit. Az Alving pedig, hát nulla darab force, úgyhogy veszt a soka egyet. Na, ellenőrizzük a dolgokat. Halott árvel, fél wedge, egy hittel, és egy pajzs Asokánál. Nagyon jó. Hera pedig érintetlen. Másik oldalt egy pajzs Winderből, kettő van neki, és egy teljesen halott Vader. Ez is stimmel. És szegény Vegsnek folyamatosan ott van rajta még a konzolfejér, és ami ugye minden egyes alkalommal egy-egy opciót ad arra, hogy szomorúan lerobbanjon, meglátjuk, hogy okoz-e neki sérülést. Rettentő tempóssal játszanak a játékosok, köszönöm nekik. Mindig jó dolog, amikor az ice matchupban nagy sebességgel kerülgetik egymást. Itt nem alul gondolt lépés volt Védernek, az a mozdulata nagyon jól kitalálta. Kis nehézségek a tárcsával. Az sajnos egy jó blokk volt minden részéről. Azért a stressz leesik. Ugye a soka azt állítja, hogy teljesen végre kell hajtani a manővert ahhoz, hogy a képességét használja még akkor is, hogyha lenne rá force. Így megakadályozza a force-ból való szuperkoordinálását. Erre pedig tovább menekül, nem szeretne Winderrel verekedni. Vecs pedig tökéletes pozícióban van. Pozícióba kerül, hogy ott Winderben nagyon sok sebet okozzon. Úgyhogy lássuk Suntir mit tud erre prezentálni. Lássuk, hogy megvan-e a... Azt mondta, hogy nem lesz meg a búza, úgyhogy kikérte a fókuszát. Nyilvánvaló range egy Winderbe. Négy kocka a kettőbe, mínusz egy, négy az egybe. Természetesen Winder a célpont. Volt console fire? Így.
Megjavította a konzol fel, csak a tokent hagyta ott. Jó. Helyes. Azért hittem azt, hogy konzol fel, mert fönnmaradt. Értem. A rossz lövésből egy sokkal jobb lövés. Három hit érkezik Vecs felé. Aki kiblenkel. Wow! Ez egy rettenetes lövéskör volt a rebellista számára. Ebből itt sokkal durvább dolgoknak kellett volna történnie, ehelyett inkább leesett Vecs. Oh boy! És igen, a szegény fönt hagyott token még megy vele. Már nem is kell aggódnunk azon, hogy ott maradt egy valójában nem létező ConsoleFire token. Azzal viszont, hogy elvesztette mind az X-wingjét, mind a legolcsóbb A-wingjét Andreas Carson, ezzel Goliath előnye, bocsánat, Goliathnak előnye lett, 14 ponttal vezet jelenleg. 14 pont az, bárhogyan is nézem, mindegy fél Winderből, mindegy fél Suntirból bőségesen megvan. Sőt, ugye Suntir 28 pontot ad, tehát a pontkülönbség dupláját generálja. Úgyhogy messze nem lejátszott mérkőzés, egy darab ász még van, és van még az egy darab ásznak a tökéletes kísérőhajója, aki ötösként még mindig azért Winder után lép. Folytatódik a menekülés a Hatchetmentől. Nagyon jól kikergette Hérát a hajó, de hát nem volt elég. Hitekben, kritekben mindenben gazdag mérkőzést láthatunk. Ez rövid meccsekhez szokott vezetni, de ez azért egy kicsit meglepő volt. A korai Vader, a korai Arvel, a Wedge-nek a visszalövésből lelövése, Winder nem sérülése. Oda-vissza olyan lendületeket prezentál a kocka matek, ami miatt izgalmas X-Winget néznünk. Már rég feladtam, hogy akár csak kiszámolgassam így a lövéseknek a valószínűségét, amikor valami nagyon extrém dobások csatlakoznak, dobások találkoznak egymással. System fázis. Rossz tárcsa sorrend. Most mindenki látta, mit fog lépni Suntir. Én már el is felejtettem. Egy jó slam. És egy jó advanced slam. A sokkal wing megfordul, magának nem adhat akciót, ez a vezető, ha jól emlékszem. Ugye? Igen, csak más hajónak adhatja, úgyhogy ott maradt két forszal. Erre pedig próbál menekülni, megpróbál range 3-on kívül kerülnie, mindjárt kiderül, hogy sikerült ez neki, de előtte megtekintjük Suntirt. Kettő éles, ez bizony kék. Oh boy! Hova megy onnan Suntir? Kicsi agresszív a Dice Tray. Elpusztítja a kockákat, hogyha benne dolgok történnek. És egy Boost Evade választott akciója, azt mondja, hogy a két tokennel való verekedés az neki kedvez. Valószínűleg igaza van. Lássuk a gyakorlatot. Suntir, négy kockával, Focus Evade, Predator. Focus elég. Predator. Kár, így nagyon kár, meg kell tartania. Így van. Ki is védi. Három kocka a visszalövés, két tokenbe, elvileg ez sem okos sérülést. Lássuk a gyakorlat. Mi? Wow. Okoz egy sérülést. Az ászmatek nem igazán nekünk kedvez ma. Viszont történik a torpedó.
Megérkezik a torpedó. Két pajzs. Fél Hera. Ezzel még nagyobbra nő az előnye. Módosított háromkockás fókuszi védbe valami 10% környékén van a találat, vagy több. Ezt tudom, hogy 20 alatt az egy találat, úgyhogy egy reális gondolat volt, hogy mindent megtart. Szomorú, hogy nem jött be. Ugye nagyon jól kell dobni, tehát leginkább három hitet kell dobni ahhoz modokkal vagy anélkül, hogy átüsse a evét fókusz kombót három zöld kockával. Ez sikerült, és rosszat dobni is sikerült, úgyhogy ott minden bejött, itt pedig semmi. Ha már ugye prezentáltad a három hitet, akkor már van egy ilyen jó 35% esélyed arra, hogy ezután be is megy. Következő Advanced Slam. Sok lesz az a Focus Token, egy is elég. Az Alving nem fordul meg. Rá kell menni Winderre. Winder 62 pontot ad. 38 ponttal vezet Góliát. Úgyhogy ez egy jó elképzelés. Lássuk, hogy a második proton torpedót el tudja előni. Szerintem a... Igen, ott még jön a támadás az Alving részéről. Szerintem a kettő enyhe boost kiviszi. Kibocsát, kettő éles. Hát ennél jobban nem tudott már menni az a Gunship. Evét boost az akció. Ezek szerint ő mást lát, mint én. Szerintem tiszta. Meg fogjuk látni. Szuntin elbúcsúzik egy stress tokentől, és ennyit tesz csak. Range 3. Unobstructed. Ha. Ura. Ott bizony rakétázás fog történni. Elhasznál egy force, hogy rakétázhasson. Két hit. Mindent kivédi. És így van, a boost már kivitte onnan, úgyhogy az evét csak egy biztonsági játék volt. Nagyon nehéz egy Alvinget elkapni Winderrel. Eddig szerencsére ebből nem volt probléma, mert Jake volt a releváns Alving, azt meg out lehetett bidelni. Erre ezek a szemetek elkezdtek kiadni egészen jó 4-es, 5-ös, 6-os Alvingeket biddel. Az egyik problémás része a matchupnak, hogyha véletlenül az 5-ös, 6-os marad meg, amit itt láthattunk, és ezt képes hozni, akkor nem fontos az Alvingeknek az, hogy Winderrel foglalkozzanak, hanem csak az, hogy valamennyi pontot szerezzenek belőle, nem kell pánikszörrel lelőni. Még megvan mind a két torpedója, illetve van egy protonja és egy advanced protonja, úgyhogy pusztán csak range control-lal nem lehet kikerülni a lövéseit.
A választott manőver egy bump. A választott manőver pedig egy nagyon jó megválasztott boost előre. Sok lesz ez a stressz, egy elég. Szuntír viszont ott biztosan nem akar lenni. A probléma az, hogy a balra baráról lehetséges, hogy nem fér be. Bár, bocsánat, balráról. Beszélnem az erősségem, ez nem biztos, hogy egy jó döntés. Az pedig egy elfélelt akció. Range 1. Suntir is in trouble. Ha mondjuk így nem. Ja de, 3 hit. 1 hit. Fél Suntir. Góliát előnye 11 pontra csökkent. 10. Pontosabban. 105-115 az állás. Közben a cseten Marcellon Zánon rávilágított, hogy Vader ne próbáljon meg linkelt akciókat field akciókból csinálni. Ha bárki visszanézi, ennyi, ez nem szabályos. Szerencsére Vader jól fölrobbant. Szerencsére némi éllel, de hát ez van. Thanks for the clarification there. Innentől jönnek a nehéz körök. Szegény Suntirot nagyon nehezen tud menekülni, és az egy darab élete az kevés dologra elég. A linkelt akciótól megkapta a stresszt. Ott van, ha bárki keresné. Nincsenek egyszerű helyzetben a játékosok. Ugye van még Winderen 5 élet, de hát ő ugye itt nem célpont, ő itt szinte lényegtelen, és van Suntirnak egy élete, tehát összesen 6 életet prezentál a birodalmi lista jelenleg, míg Hera és Ashoka összesen 3 hallal és 2 pajzsal, egy, nem, 4 pajzs, 4 hallal és 1 pajzsal 5 életen állnak. Ugye itt egy-egy lövés is iszonyatosan nagy különbségeket tud generálni. Újra. Megszülettek a döntések. Legalábbis úgy tűnik. Nagyon jó a Soka és Hera végjátékban. Rettenetesen jó kombó. Ugye, ha már nem kell félniük attól, hogy ijesztően sok kocka érkezik meg, akkor nem akkora probléma, hogy két kockás hajók. Itt szeretném üdvözölni Ricsit, ha is, amikor megnézi ezt, nézd, teljesen rosszak ezek a valvingek.
Gyönyörű dodzsolást láthatunk ott. Messze megy mindennek az atokenje. Nem vagyok benne biztos, hogy megengedheti itt magának a szlemeket. Megteszi, de... De ezzel ugye annyit ér el, hogy kicsit csökkenti Szuntira érkező nyomást. Az ott tiszta. De te így nem lősz. Természetesen Windert lövi. Ugye azért jó a Rizán, mert így sok kockával tud védekezni. Itt egészen pontosan 2-4-jel, tehát nem nagyon vannak megint várható találatok. Meglátjuk, hogy ezt a gyakorlat mennyire prezentálja. Egy kirepült. Az két hit, ha elkölti a force-t. No, még jobb, hát ott a fókusz. Odaadja a fókuszt, és el is költi. Természetesen elkölti. Kivédi kézből. Minden kemény gyerek. Nincs lövés. Hera túl messze van. Elbúcsúzunk a tokenektől. Fél óra van még hátra. A játék durván akcióban és lövöldözésben gazdag részén már túl vagyunk. Azzal ugye leesett mind Vader, mind a Arvel Wedge kombó. Így egy ász és egy kísérő gambót két ásszal szemben, ahol a avingek Windernek számítanak, ásznak. Szuntérnak meg van egy élete, amit gyakorlatilag a végtelenség meg tud tartani, vagy véletlenül elveszteni. Nincs egyszerű helyzetben egyik játékos sem. Lehet, hogy véletlenül fönnhagytam egy logót. Mindenki látta, hogy végig az XTC logó volt ott. Hát minden nem adja föl. Újra megkapja a kis stresszét, és megint megpróbál zárni. Azt hiszem, hogy ebből nem lehet kimenekülni. Tehát ennek a proton torpedónak ott el kéne sülnie, meglátjuk, hogy ez valójában így van-e. Szerencsétlen a sokának már mindenhol van forsza, és szépen összegyűjti őket. Kb. Legyenek ott ugye egy helyen. Nehéz. A két forszos hajóknál már gyűlölök forsz cipelni a hajókkal. Itt ugye három az még sokkal több. Igen. Mivel minden túl van a pályának a harmadán, azért az durva lenne, hogyha onnan ki lehetne menekülni. Mindenképpen történik egy kivédés, lássuk, hogy
Kinek van igaza? Ötös lő először. Á, pardon, Szuntérnak még van egy élese. Nagyon helyes. Kérdésem a következő. Búzbaráról-e? Igen. Én is ezt léptem volna. Teljesen rendben van. Fordul a helyzet. Lássuk, hogy a másik irányba bejön-e a 10 kevés százalék. 14 volt talán. Így biztosan nem. Második protontorpedó. Jó, fire control system. Ja, nem kell. Van fókusza. Hit, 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 crit. Hárommal védekezik, egy biztos bemegy. Ijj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 
Ez sajnos felrobbantja, teljesen mindegy, hogy mivel. Winder leért a élet. Azt hitted, el tudsz menekülni a baltásgyilkos elől? De nem. Tévedtél, a baltásgyilkos utolér. Szomorú amúgy, hogy ilyen gyorsan felrobbant szegény Aving, de hát ezzel Góliát előnye egészen 33 pontra emelkedett, ami azért nagyon király, mert az már több, mint egy fél szuntér. Úgyhogy most nagyon kemény feladata van ott a sokának. Egyrészt el kell pusztítani a szuntírt, majd miután elpusztított a szuntírt, még némit bele kellene karcolni a Winderbe is, aki ugye 4 sérülésnél adja a fél pontot, tehát még legalább 2-t oda is. Ha ez nem sikerül neki, akkor bizony ez a meccs Gólyáté. 23 perc van még hátra, hogy ezt teljesítse. Ő már fél pontokat. Ó, bocsánat. Ő még fél pontot is tud adni. Tehát még itt az is opció, hogy Gólyát még tovább növelje az előnyét. Nem egy bonyolult döntés, kettő éles, így van. Remélhetőleg nem csavar neki az aszteroidának. Mi helyzet? Az megint szuntír volt. Nem baj, minden is kettő éleset volt. Nem, az kettő előrébb megy. Ha. Helyes. Lizárm, és újra tölt egy advanced, és nincs advanced, nem? De van, reload. Jár a stressz. Nem jár a stressz, mert... Ah! Csak simán reloadot választott. Meg vagyok, bocsánat. Szuntér pedig menekül. Az sem egy rossz ötlet, ha azt mondja, hogy rám megy Winderre, ugyanis ha föl tudja robbantani Windert, az is elég. Fél Winderrel még nincs elől, úgyhogy egy jó döntés volt Winder részéről, hogy range 3-ban is veszélyes akar lenni, de ha véletlenül sikerül neki egy teljes Windert lerobbantania, azzal is visszaveszi a vezetést. A magányos Hera. Asoka. Asoka. Én pedig az ötös Jedi. Jó volt a sorozat, meg ismerem a karaktereket, csak Alvingben ülő nők, tehát hogy nem vagyok jó ebben. Iszonyatosan izgalmas karakterfejlődést prezentáltak Asokának a szériában. Azt mesélték a készítők, hogy az volt az alapelképzelés, hogy egy teljesen idegesítő hülye gyerekként kell bevezetni, akinek viszont nagyon sokszor igaza van, hogy még jobban meggyűlölje a néző, és ebből a valójában idegesítő karakterből adtak neki lehetőséget jelen fejlődésre, hogy legyen ideje és kedve megszeretni a karaktert a nézőknek, hiszen a két legpopulárisabb karakter mellé, Anakin és Obi-Wan mellé valakit beírni nem egyszerű. Majd utána annyira jól sikerült, hogy utána a lázadásnál is megjelent, ott volt egy zseniális duellje Vaderrel, és most már a Mandalorianben is szerepelt. Eddig az volt a legkevésbé izgalmas iterációja a karakternek az élő szereplős, de nagyon örülök neki, hogy az élő szereplős filmeket nézők is megtekinthették végre, hogy van egy két fehér fénykardos, nagyon menci Jedi. A sokat tanul. Oh boy, az fáj.
Az egy hit. Minden egy picit közelebb került a lefeleződéshez. Oké, így nem. Le a kalappal! Calculated risk. Szuntér meg tud fordulni, Szuntér meg tudod fordulni. Ez teljesen rendben van, Szuntérnak minden lehetősége megvan, hogy ott egy megfordulás manővert válasszon, és már tárcsáznak is. Nem próbál meg mindent lőni aszteroidáról. Sok minden helyzetben tud lőni, design tokennel például, meg nélküle is, két design tokennel sem tud lőni. Tehát, hogyha jól emlékszem, pontosan egy a title, nem mintha nem lenne egy csomó játékom ezzel a hajóval, de még így is néha elfeledkezek róla. Igen, ha pontosan egy design tokened van, akkor lőhetsz csak. Tehát, hogyha slam után újra töltesz, akkor nincsenek ilyen őrletek. De itt neki nem az volt a dolga, hogy újra töltsön, egyetlen egy proton torpedó és egyetlen egy advanced proton torpedó több, mint elégséges. Ha azt mondja itt Asoka, hogy meglepőből ráfordul Szuntérra, és reménykedik benne, hogy nem hal meg egy advanced proton torpedótól, vagy esetleg átdodzsol. Neki itt opció az, hogyha megfordul. Nem egy jó opció, de opció. Meglátjuk. Három enyhe. Melyet követően slamből, bocsánat, kettő enyhe, melyet követően slamből egy kettő éles követ, ilyen manővere van, és meg is fordul, teljesen rendben van. Egy újabb 2-3 kockából lövést fogunk látni, Szuntér fel, négy előre! Szuntér fel, megy és győz. Azért baj ez a line-up, mert ha ő most végiglövi mind a két hajót, tehát egyik körben Szuntért, másik körben pedig Windert, az fáj. Nem biztos, hogy ez egy olyan rizikó, amit itt jó bevállalni. 17 perc van még hátra a játékból. Egészen pontos. Range 2, 2 a 3-ba. Ajaj, ott van egy fókusz, ne felejtsük el. Sokallom. De nem, mert még van egy torpedója. Jajajajajaj. Bocsánat, rakét. Így, három hit. Hit hit crit. Az rettenetes. Fuel leak. Nem direct hit. Kettő darab pontra csökken Góliát előnye. Nem? Minden nem lő. Na szóval ez az, amit így felrajzoltam magam elé, hogy előfordulhat az, hogy mindent kiblenkel, és utána, ha véletlenül egy sebb becsúszik Szuntírra, akkor ennyit a ászok előnyéről. Ajjaj! Ha bárki egy pillanatra úgy érezte volna, hogy Góliát előnyben van, jól érezte, de már nem annyira. Kettő pont a sajnos nagyon kevés. Kettő pont az a Predator Szuntéren, mondjuk. Kettő pont a trickshot mindenen. Húj, amikor még fölfért Palpatine mellé. Jaj! Ez félelmetes volt az a lista.
iszonyatos biddel föl lehetett rakni Vindert, Védert és a Palpatine shuttle-t. Mi az akció? Barrel Boost. Jó az. Magányos ivéd. Jó, mert az szintén ki tudja kerülni. Megnyugodtunk. Hát, hogy szuntirot boostolni fog, az talán nem kér. De a szuntirot boostolni fog. Szuntirot nem fogja megpróbálni, ugye? Nem. Nem. Elég rizikót vállalt már. Oliért nem kell neki még több. Ijesztő a Concussion Missile. Ez így nagyon jól működő, erős fejlesztés, nagyon szeretem. Minden dupla hármas? Nem. Én még egyszer nem próbálnék meg ráni arra az aszteroidára. Három enyhe. Jó, jó, de sőt, jó az ott. Megjavítod a fülléket? Végül is. Nem rossz. Csútir is megfordul. Azt hiszem nem lőnek. Így van. Na lássuk ki a boxot. Van értelme itt ki a boxnak. 12 perc van még hátra a mérkőzésből. Ugye egy enyhe éles kombinációval azt a részt, amit ott láthatunk. Hogyan? Azért jó a Dicebox, mert itt tudok fölötte rajzolgatni, tehát ebben a részben tud haladni minden, erre ide így rá tud fordulni, de nem tudom, hogy megéri az neki. Ha véletlenül, ha egészen véletlenül, akár csak megkarcolja ugye egyetlen hittel a soka Windert, akkor minden leesik. Soba az előny. De ha nem fordul be, akkor pedig a legnagyobb nyugalommal tud kifordulni Szuntérre, és reménykedik benne, hogy két életen marad, megfelezi Szuntért, és boldog ember. Aha. A távoli fordulást választott. Nem, menekül. Jó. És most rettentően kíváncsiak vagyunk arra, hogy a sok, amit lép. Ez volt az első, hogy jó. Jó volt akkor. Valójában Vinder után megy. Evét buszt. Jár a stressz, és Szuntir, kettő enyhe, befér a buszt. Beám. Jár a fókusz, meg se kell kérdezni, hogy jár az a fókusz. Nyilvánvalóan jár az a fókusz. Négy kocka a háromba, tupla mód mind a két oldalt. Hibátlan. Négy darab hit. Három darab hit, elkölti az ivédet. Megfelezi.
34 pont. Azért fontos a 34, bocsánat, 33 pont. Az már több, mint egy fél winder. Kettő kocka a négybe. Dupla hit. Jár a fókusz. Most nem blenkel ki. Jó. Minden életben marad. Kicsit megnyugodtunk emiatt a felezés miatt, mert így most már Winder nem fordítja meg a mérkőzést, hogyha lerobban. Ha Winder véletlenül lerobban, akkor ugye 31 pontot ad, amivel megtartja Góliát a kis előnyét, hiszen Winder és Asoka majdnem ugyanannyi pont, 62 és 61, így a felük ugyanannyit ér. És Szuntira sem fordulhat ki, mert csak 28 pont. De legalább inikillelhetődik. Inikillelhetődik. Ezt írjuk föl egy szíves magyar szótárba. Tetszik, hogy a játék elején prezentált. Fürt, ba, csúnya szónak fordítható helyzetből milyen szépen sikerült egy elkeserítően szoros meccset varázsolniuk. 8 perc van hátra. 33 pont Góliátnak az előnye. Két élet Asokán, két élet Winderen és Szuntiron, utóbbiak ezt összesen prezentálva. Winder fut az életért, berakja magát az aszteroida mögé. Aztán fókusz. Ott a bump. Lássuk, hogy Szuntir lekollolta ezt. Mondjuk. Azt hiszem, nincs lövés. 7,5 perc. Tárcsák. Jep. Kézifelé wandering. There's the stress. Meg. Egyszerűen harmadjára fordul meg Szuntir. Nagyon aggódhat itt. Újját így látjuk magunk előtt, hogy itt. Aha, újabb asztalod a mögé helyezi magát. Ott mi történt? Azok megvannak, hogy van ilyen forszod. Miért ne van olyan forszod? Próbálgatja bánpolgatni Szuntirt. Itt nem működik a boost barrelról. A boost Barrero boost megpróbálhat, nem próbálja meg. Kikéri a target lockot és reménykedik, hogy bumpolja Szuntért, akinek nem erősség az egyes előre manőver. Meg se próbálja. Kettő enyhével is neki csavar. Itt ugye lehetett volna azt választani Szuntérral, hogy egy éles, de az rettenetes. Más rövid manőver pedig nincsen azon a tárcsán. Úgyhogy jó gondolta itt. Asoka, hogy itt szinte bármilyen legalább kettes manővert lebampol, gyorsabban, meg esetleg még rá is lő Szuntirra, úgyhogy nagyon jól játszik a kis Alvinga Interceptor ellen.
Egy teljesen jó döntés volt Goliát részéről, hogy úgy döntött, hogy valószínűleg mindenre megy, és nem rá. Soka nem fogja megpróbálni. Úgyhogy ott azt a fél pontot bőségesen megérdemelte. Szalaszét módolt lövéssel illik az életcsebet bevinni. Azt viszont nem tudom, hogy a mikor a Focus Evade a Focus Predatorral találkozik. Ha! 31%-a találat csak. Bocsánat, 35. Újra és újra rádöbbenek, hogy nagyon alábecsülöm a dupla moddolt védő három zöld kockának az erejét. Boost Evade? Neki ugye nincs másra szüksége. Ő nem kér fókuszt, hiszen megoldja force-ból. Szuntér bácsi viszont azt mondja, hogy elege van. Nem ütközünk többet. Búz baráról? Jó az. Búz biztos. De minek? Jobb az irány? Nem. Hát ide kell a Daredevil boost. Csak ez most nem az a Szuntér. Sosem láttam még Daredevil boost a Szuntért. Range 3! Egy újabb 2 a 4 belövés. A modok a gyáváknak és a gyengéknek valók. Fókuszból kivédi. Három perc, 10 másodperc. Az előbb meglepően gyorsan betárcsáztak, most azért ez egy nagyon gondolkozós kör újra. Nem hiszem, hogy... Hát ugye két lövéskört kéne még Góliátnak engednie. Nem tűnik az, hogy itt elszöjtjörögné azt, hogy esetleg lejárjon az idő. Ja. Azért a lejátszott körök száma itt nem is tudom mennyi. Hát itt igazából az a kérdés, hogy Szuntil mennyit megy. Kettő éves. Minden. Még mindig Szuntét fordítod először? Ja, nem. De hülye vagyok. Sans. Jézusom. Köszönöm, hogy valaki kijavított időben. Nem, bocsánat, köszönöm, hogy senki nem javított ki időben, és volt idő rájönni, hogy én vagyok a hülye. Hát folyton range 1-ben van. Bocs, na jó. Most, hogy ezen túl vagyunk. Ott a bump. Jó. Kevésbé izgalmas körjön. Ott van egy stressz az alvingen. Van egy stressz az alvingen. Akkor ezen nincs mit gondolkozni. Nincs két köre az ellenfelednek. Add meg neki azt, hogy adsz még neki itt két kört. Fizikailag nem tud lelőni. Ne gondold túl. Jön gentlemanek. Jobbra egy éres. Hadd szóljon. Ez van kellemetlen ügy. Mit még a döntés azon kívül, hogy... nem tudom.
Ennyi. Fönn is hagyhatod a tokeneket rajta. Kettő éles balra. Ez is egy jó döntés. Működik. Hát végeredményt láthatunk. 136 és 169-re Góliát győzedelmeskedett. Nem nézünk már több lövéskört. Nem tudom, hogy mi lett volna a vége. Ha még egy darabig húzzák. Igazából Winder megfordult volna. A hosszú elhúzódott játék sem igazán az Alvingnek kedvez, úgyhogy szép játékot láthattunk. Még amíg a játékosok megbeszélik, addig szeretném megköszönni nekem, hogy megköszönni nektek, hogy velem tartottatok. Nem tudom, mikor lesz a következő XCC-s közvetítés. Sajnos most kevesebb hétvégém lesz, mint szeretném, mert remélhetőleg fogjátok látni. Másik oldalt tessék Target Lock TV-t nézni, mert ők nagyon szeretik közvetíteni ezeket a mérkőzéseket. Ő mondta, hogy a párhuzamos küzdelem miatt legyek olyan kedves, és véletlenül se hagyjam ki ennek a közvetítését, úgyhogy megvan az erő arra, hogy minden meccset lássunk. Köszönöm, hogy velem tartottatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!